csörögne nekem. Ja, hallom. Te picit abban marad, de nem tudom mi a f***ot. Nagyon buta. Befér a fél literes kepis üveg. Ja. De valami csörögne nekem. Ja, hallom. Jöttem és csörgött. Hangosabb volt, mint a motorban. Aha. Csak akkor csörög, amikor nagy a terhelés. Fogáztatsz rá? Tessék? Fogáztatsz rá? Aha. Nem tudom miért. De csak akkor, amikor egy picit gurulok be. Gáznál. Micsoda? Gáznál. Aha. Mindig amikor gáztatsz? Aha. Te picit abban marad, de nem tudom mi a f***ot. Főleg kanyarba hallom